Üdvözlöm Önöket! Hammerschmidt Miklós vagyok, a Hammerschmidt illatszertár tulajdonosa és igazgatója. Térjen be hozzánk Váci utcai üzletünkbe, ahol mosolygós, szolgálatra kész, ügyes segédeink mindenben a szolgálatokra állnak. Várja Önöket! Gát Emília, Mici. Sipos Lajos, Néha Siposka. Molnár Erzsébet, pénztáros. Kádár István, Kezicsuka. Balázs Róza, Rózsika. Asztalos Imre. A kiszolgálás gyors, a légkör családias, és ne feledje, nálunk van Budapest legszélesebb választéka. Szappanok, sampók, fogkefék, fogkrémek, parfümök, púderok és sok más egyéb különleges árucikk. Szeretettel várjuk, hisz Önök előtt mindig nyitva áll a Hammerschmidt illatszertár. Várja Önöket, Árpi! Árpika, menj ki a képből! Igen, főleg úr! Csókolom a kezét! Volt szerencsém! Magamat ajánlom! A viszontlátásra! Alázatos szolgálja! A szép ifjúság ne várt, hogy újra él az elhervadt